Ez a legjobb módja annak, hogyha A-ból B-be el akarunk jutni nagy csomagokkal Amerikában. Egy ideje én se használtam, úgyhogy akkor megvan a cím. Bedobjuk a címet. 3036 Burning Free. Akkor rákattintunk. Kírja, hogy $38 innen a reptérről. Paf, kinyomom. Level 3 Delta, hogy itt vagyunk. Visszaigazolás. Jó, ezt elolvassuk majd. Na, elvileg mindjárt kifogunk egy sofőrt. Na, és akkor meg is van. 9 perc múlva itt van Anthony. És akkor figyelemmel lehet követni, hogy éppen hol tart Anthony. Tehát itt vagyunk mi, és akkor ő innen indul. Méghozzá egy Honda Civic-kel, aminek itt a rendszáma. És akkor 12 perc múlva itt van. Megvan a Z, hogy mennyi, megvan az idő, hogy mennyi idő alatt érünk oda, és utólag aztán még lehet borravalót is adni, úgyhogy... És az a jó még benne, illetve hát ez annyira nem jó, de praktikus, hogy lehet értékelni a sofőrt utána, és borravalót is lehet adni. Szóval 5-ös, $3 beküldés. Azzal, hogyha jó értékeléseket adunk, azzal minket is értékelnek a sofőrök. Ha nem adsz annyi borravalót, akkor kevesebb az esélye, hogy találsz sofőrt.